Peace, love, free Tibet. Minden ide tévedőnek nyugodtan teker tovább, mert egy hosszú videó lesz, és egyáltalán nem olyan könnyű a fogyasztása. Nem tőlem megszokott, és nem is hiszem, hogy ezt várnátok, de úgy döntöttem, hogy ezt elmondom. Azért merek ezekről beszélni, mert rengeteg embert látok a TikTokon, akiket néztek, akik ilyesmi dolgokról beszélnek. Mint például a szellemvilág, vagy az ezotéria, vagy ezek a spirit dolgok. És köszönöm nekik, hogy erről most már lehet beszélni, mert régebben ezeket csak kis bezárt panellakások belsejében olyan emberekkel tudtál ilyenekről beszélni, hogy már elértél egy olyan szintet, hogy nem nézed hülyének. Jó videókat tesznek föl és osztanak meg. Az egy más kérdés, hogy mindegyiknek az a vége, hogy gyere el a workshopomra és foglald le a legjobb helyeket pénzért, ez az ő dolguk, viszont bekerült a köztudatba. Én ezt a videót azért csinálom, hogy gyertek el a workshopomra, a legjobb helyeket meg tudjátok csípni. Nem. Ezeket azért csinálom, ezt a videót azért csinálom, hogy azok a szülők és azok az emberek, akik átélték ezt, vagy kapcsolatba kerültek ilyen témával, azok nyugodjanak meg, hogy nem vagytok egyedül. Például amikor a gyereked azt mondja, hogy ezt látott vagy azt látott, az nem minden esetben csak a képzelet játéka vagy a képzelet szüleménye. Nem mondom, hogy mindig van ott egy öreg ember a sarokba, meg nem mondom, hogy nem a gyerek, hogy minden esetben a szellem törte szét a vázát, lehet, hogy a gyerek volt és a szellem rekeni. De én tudom, milyen úgy fölnőni, hogy éjszaka félsz, aztán utána nappal is félsz, de hát az mondjuk az azért van, mert egy olyan környezetben nősz föl, ahol agresszívak a gyerekek, te pedig nem vagy az. Szóval én tudom, milyen az 2 évig non-stop félni valamitől, és nekem a technikám az volt 10-11 évesen, hogy lefeküdtünk 8-kor, 10-ig kihúztam a zörgéseket, a lögdöséseket, a hozzám szólásokat, és utána átmentem a szüleimhez, hogy jaj, most ébredtem föl, hadd aludjak itt köztetek. És ez volt, hogy bejött, volt, hogy nem. Hétvégén pedig a nagyszüleimnél aludtam, ahol már nem volt ilyen veszély. És tudnotok kell, hogy tök mindegy, milyen csakrán volt nyitva, vagy mi nem volt nyitva, vagy mi volt nyitva, a lények megtalálják azt, akit meg tudnak találni. És egy gyereket traumatizálnak, nem tudják felkészíteni a szülei, viszont tudnak neki segítséget adni. Hogyha nem nézik levegőnek, ha nem nézik hülyének, ha ezt helyén kezelik. Engem már nagyon kicsi koromtól ez a világ, ez nekem olyan volt, hogy ha megkérdezték, hogy te hiszel a szellemekben, azt mondtam nekik, hogy te hiszel a trollibuszban. Nekem ugyanolyan volt egy szellem, hogy amikor bejött reggel apám fölébreszteni, és a kakukkosóra szétverve hevert a földön, akkor megkérdezte, hogy miért törtem szét. És annyit mondtam neki, hogy de hát én hogy törtem volna szét, amikor te is létrával raktad föl? Én nem tudtam szétverni, nem tudtam leszedni. Az valaki egész más volt. És így éltem sokáig, hogy tudtam ezekről a dolgokról, pontosan tudtam, hogy ahogy lemegy a nap, onnantól kezdve még keményebb lesz a helyzet, és igazából már talán 30 éves is voltam, 25 biztos, éjszaka dolgoztam egy diszkóba, ahol apám korábbi embereket kellett inzultálnom, hogy ne álljon ide, ne üljön oda, ne ígyon bele, ne bántsa a másikat, majd amikor hazaértem, akkor a napkeltéig ültem a kocsiba, mert féltem, hogyha fölmegyek a lakásba, ott majd történik velem valami. És ezt a félelmet, ezt egyszerűen nem tudtam kiiktatni az életemből, nem tudtam semmissé tenni, nem tudtam nem gondolni rá, pedig az egész gyerekkorom, és majd a fiatal felnőtt korom is arról szólt, hogy hogy fogom ezeket a dolgokat kezelni, egész addig a pontig, ameddig el nem jött az, hogy kezelni kell, mert akkor utána mindent eldobtam és elszaladtam. Ez nem egyszerű téma, és azért, mert valaki olvasott a dologban, és tájékozott, tudja a jó utat, az nem ugyanaz, mint járni rajta. Csináljátok, nyomjátok, csináljátok workshopokat, csak azt kérem, hogy azok a fiatal szülők, akik ilyen dologgal találkoznak a saját gyerekükkel, azok ne legyenek szkeptikusak,
hanem próbálják minden oldalról megnézni, megvizsgálni, és ne feltétlenül azt mondják, hogy te hülye gyerek, szellemek nem léteznek. Léteznek. És akikkel pedig ugyanez megtörtént, hogy leült az ágya szélére, és lejjebb ment a matrac, vagy a nevén szólította, hogy menjen ide vagy oda, vagy hozzáért, meglökte, azoknak meg erő és kitartás. Vagyunk még egy páran így, bár én már csak annyit sajnálok, hogy most is egy öreg nénivel lakom, aki halott, de ő kedves, aranyos. Mondjuk a rezsibe adhatna, a lakbérbe egy kicsit, nekem már csak ennyi. Ennyit kérek, hogy valahogy oldjuk már meg, hogy tudjanak valahogy utalni. Mert tényleg összetör egy zsolnait, vagy egy herendit, na. A másik említésre való dolog, felnőtteknek főleg, hogy reinkarnáció, előző élet, jósoltatás. Én ezt valahogy sose éreztem úgy, hogy nekem el kellene mennem egy utaztatásra, vagy jósoltatnom, hogy elmondják, hogy a Volánbuszon egy szőkehajú, fehérruhás nő mondani fog neked valamit, ami életbevágóan fontos, és onnantól kezdve a Volánbuszon minden szőkehajú fehér nőt így nézel, és na, akarod mondani? Szóval úgy éreztem, hogy ez nekem nem kell. És meggyőződésem az, hogy aki abban a pozícióban van az élet szakaszában, a több életét átölelő hosszú létezésének a szakaszában, az meg fogja tudni, hogy mi volt az előző életében, és hogy abból ő tud-e profitálni, vagy nem, az szintén rajta múlik, hogy mennyire fejlett. Szóval nekem egyszer azt mondták, hogy ha olyan élet szakaszban vagy, hogy spirituálisan fejlődsz, akkor megálmodod az előző életedet. El is jött ez az álom, meg is lepődtem rajta, hogy mennyire élethű volt, és egyszer a fülembe súgta a konyhába egy hang, hogy Grossman Frigyes alagút. Sose hallottam ezt a nevet. Valami archív vizében, ilyen fórumon megtaláltam a nevét, Wagner Frici, egy 56-os felkelő, és passzolt az álmomba, amit előtte 15 évvel álmodtam. És úgy helyre került minden. Voltam is kint a sírnál, láttam is, megnéztem mindent, és kiderült, hogy tényleg ez egy felkelő volt, aki az egész budapesti csatornahálózatot ismerte, és mindenhol tudta, hogyha följön itt, akkor az a Blaha-Lujza tér, ha a másik helyen megy föl, akkor az Andrássy út. De ezen kívül nem volt különösebb egyezés, meg az, hogy azért fáj a fejem, mert az embert kétszer fejbe lőtték. Ennyit tudtam meg eddig. De hol van még a vége? Karma mechanika. Ezért én mindenkit arra intek, hogy ne menjen el jósoltatni, és ne menjen el utaztatni, mert igazság szerint amit meg kell tudnod, azt mindenképp meg fogod tudni. Ott és akkor, amikor kell. Esetleg van olyan bolygóközi vagány, akit érdekel részletesen a gyerekkorom, hogy traumatizált a szellem, vagy később, amikor már felnőttként egy diszkóba dolgoztam, és mégsem mertem elaludni, vagy hogy álmodtam meg, és mit álmodtam az előző életemről konkrétan. Az dobjon egy lájkot, írja oda, hogy folytasd a komment szekcióba, és én folytatni fogom.